Nagyon köszönöm, hogy elvállalta ezt a szereplést, már csak azért is, mert meglehetősen ritkán beszélünk arról, hogy egyáltalán 1848-49-ben forradalom, szabadságharc, elmondjuk a mártírokat, elmondjuk a hősöket, de tulajdonképpen azokról a hölgyekről, azokról a nőkről, asszonyokról nagyon-nagyon kevés szó esik, akik bizony ott voltak a márciusi ifjak oldalán. Néhányan közülük még a harctérre is elmentek, volt köztük egy olyan, aki századosi rangot is kapott, mint kartforgató. Szóval, hölgyek, akik tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy forradalmárokká lettek. Én tudom, hogy ezzel nagyon sokat foglalkozott, és meg is van az a lista azokról a hölgyekről, akik nélkül tulajdonképpen talán, ugye azt szokták mondani, hogy minden sikeres férfi mögött egy... Szóval nem lett volna olyan sikeres az a bizonyos férfi, és éppen a múltkor olvastam, hogy március 15-e tulajdonképpen egy nővel kezdődött, és egy nővel fejeződött be. Mármint úgy, hogy Szendrei Júlia nyilván reggel egy hitvesi csókkal engedte Petőfi Sándort, és akkor este pedig a Bánkbán díszelőadásán ott volt Laborfalvi Lóza, mint Gertrudis, és vele fejeződött be a nap. Na de hát ennél sokkal többet is meg lehet tudni a hölgyekről, igaz? Köszönöm szépen, nagyon kedves ötlet volt, hogy a hölgyekről is beszélünk, mert valóban nagyon, nagyon komoly szerepet töltöttek be a forradalom idején. Én azt hiszem, hogy nyugodtan kezdhetjük azzal, hogy a Lapok Petőfi 48-as naplójából, hogy is indult ez a dolog, ezt a pár sort felolvasnám. Az éj nagy részét ébren töltöttem kis feleségemmel együtt, bátor, lelkesítő, imádott kis feleségemmel, ki mindig buzdítólag állt gondolataim, terveim előtt, mint a hadsereg előtt a magasra emelt zászló. A nemzeti dalt két nappal előbb, március 13-án írtam. Míg én az egyik asztalnál a nemzeti dalt írtam, feleségem a másik asztalnál nemzeti főkötőt vart magának. Azért is szeretem ezt az idézetet, mert azért azt mindannyian tudjuk, hogy Szendrei Júlia mennyire Petőfi Sándor mellett állt, de valahogy az a kedves ebben a dologban, hogy ebben egyesül az asszonyiság, meg valóban a haladó gondolkodás, a forradalmiság, és talán, amit az utóbbi időben szívesen kutatni szoktunk, Szendrei Júliával kapcsolatban, az írói lét is. Tehát azt hiszem, hogy rendkívül nagy dolog lehetett ez, hogy egy ilyen nagy történelmi helyzetben támogatólag, és nem visszafogóan, nem visszatartóan állni, ugye egy olyan ember mellett, akiről bátran mondhatjuk, vagy ha nagyon igazságosak akarunk lenni, akkor azt mondhatjuk, hogy március 15-ét Petőfi Sándor és Jókai Mór csinálta, indította el természetesen a márciusi ifjak társaságában és a Pivax Kávéház többi látogatóival, és azokkal a magyar állampolgárokkal, akik a városból csatlakoztak. Na de akkor, ha már Jókai Mór szóba került, szóval, és egyáltalán, amikor már házasok voltak, már mint Szendrei Júliával Petőfi Sándor, ami elég nehezen jött össze, mert Júliának az édesapja ezt nem nagyon akarta az elején, de hát aztán, amikor felköltöztek, és egy normális városi lakásban laktak, és azt mondták Szendrei Júliáról, hogy ő tulajdonképpen egy értelmiségi, emancipált asszony, és az egészet azért hoztam szóba, mert ha jól tudom, akkor Jókai az albérlőjük volt. Igen. Úgyhogy lehetett ott együtt dolgozni, gondolkozni. Igen, igen. A Dohány utcában laktak, az volt az első lakásuk, és három szobás lakás volt ez, albérlet, tehát ugye bérelt lakás, igen, így igen. Mondjuk, ami hát anyagilag is sokba kerülhetett Petőfi Sándornak, és így Jókai Mórt hát albérlőként alkalmazták, és én azt hiszem, hogy egy nagyon szimpatikus és kedves kapcsolat és kép ez, hogy három értelmiségi ember azzal tölti a napjait, hogy olvas, ír, és mindezeket megbeszéli. Tehát ez valami olyan... Na de akkor bocsánat, ez az egyenrangúságát is bizonyítja, hogy Szendrei Júlia ugyanúgy annak a ilyen értelembe vett alkotó, gondolkodó körnek, mint egy férfi tagja volt. Természetesen abban a körben igen, és tegyük még hozzá, ez azt hiszem elég meglepetést kelt, hogy
nem kellett ebédet főznie, az arancssasból hozatták az ebédet. Uh-huh. Ez azért egy nagyszerű dolog, ugye, mert mindezt nem lehetett volna ugye megcsinálni, hogy ez nem így történik meg. A másik kapcsolat is nagyon érdekes egyébként, a Jókai és a Laborfalvi Rózáé, hát abból a szempontból... Hogy elég botrányos volt. Botrányos volt, igen, de a megismerkedés, hogy ugye hogy történt a megismerkedés március 15-én este a színházban, ahol ugye előzetesen már az Bajza József úrnak, a színi igazgatónak üzenték, hogy na, ma este mindegy, hogy mi van a havi műsorban, a Katona József bánbányát kell játszani. Ja igen, mert a tervek szerint nem az az előadás lett volna. De még ez sem volt elég ugye a közösségnek, hanem végülis a nemzeti dalt szerették volna hallani, de ezt ugye nem lehetett, mert ott Petőfi ott éppen nem volt, mert ők már itt a politikus társaival, hogy úgy mondjam, megbeszélést tartottak, de hát a 12 pontot igen, és Egressy Gábor mondta el a nemzeti dalt, ami azt hiszem, hogy szintén nem hangzott rosszul. Na most, ami ahonnan elindultunk, az, hogy akkor Laborfalvi Róza ugye megjelenik a színpadon, hiszen Gertrúdiszt ő játszotta, vagy játszotta volna, és Jókaira ő tűzi föl a kokárdát, igen. És valahogy ez a pillanat, ez a szikra, akkor robbant ki. Abból a szempontból egy kicsit sajnálhatjuk ezt a dolgot, vagy nem is tudom, hogy hova is tegyem le a voksot, hogy valahogy a Petőfi és a Jókai barátságának ez a kapcsolat így ártott, mert Petőfi, aki Jókait kisöcsémnek nevezi, ugye, és támogatta, elindította a pályán, ezt mindannyian tudtuk, valahogy nem nézte jó szemmel, számomra érthetetlen, hogy amúgy egy szabad ember, aki hát ugye a szabadságot mindenféle szempontból a legmagasabb szinten képviselte, hogy a magánélet szintjén, hogy lehet ez, hogy azért, mert hogy egy 8 évvel idősebb színésznő, és hát ugye azért is, mert volt egy gyermeke Lendvai Mártontól, valahogy tényleg bátyként féltette az ő kisöcsét. Holott hát, ha így megnézzük, ő ezt már nem láthatta. Hát akkor Laborfalvi Róza ugye egész életében tulajdonképpen nagyon szorosan, nagyon is a Jókai Mórnak az írói pályáját támogatta. Azonnal lépett a színpadról, és igen nagy része van abban, hogy egy ekkora írói életművet kaptunk mi készen. Hát ő is, hát a forradalom asszonya. Egyébként már az előbb akartam mondani, csak nem jutott eszembe éppen Szendrei Júliánál, hogy Ady Endre írta azt róla, hogy Júlia az erdődi George Sand. Igen. Mert hogy a férfias öntudat és minden, és ez a támogatás. Igen. Hát azért erdődi, mert ugye ott laktak, vagy onnan származott. Ez egy érdekes dolog, mert a Petőfi is említi egy barátjának írott levelében, hogy egy olyan nőt ismertem meg, ami hát Párizsban is ritkaság, a George Sandok hazájában. Igazából ő akkor még olvasóként nem szerette a francia irodalmat, mert úgy érezte, hogy ezekkel a társadalmi kérdésekkel a férfiaknak kell foglalkoznia. Úgy gondolom, hogy aztán ezt a némiképpen hát avítósnak látszó elgondolást azért az ő felesége által és a többi hölgy által ezt igencsak megváltoztatta 15-e körül. Na most hát a érdekes és szép kapcsolat a Bujovszkijéké is, hát hiszen Bujovszki Lilla, amikor menyasszonya lett Bujovszki Gyulának, hát 16 éves is alig volt színésznő, ugye színésznő, és különösen az a része maradt nagyon mélyen és emlékezetesen bennem a visszaemlékezéseinek. 1849-ben járunk már a Buda visszafoglalása körül, akkor ő Pesten bujkál, és amikor a harc zajlik, ugye akkor Pestről nézi, és hol lelkesedik, hol szenved attól, ahogy tulajdonképpen hát a harcnak a menete alakul, és ezt nagyon, ugye nem íróként, hanem hát mint tanú, mint ott lévő valaki írja meg
levélben a párjának. De másfajta segítség is volt a hölgyek részéről, szóval ott van, ez csak úgy, nem is tudom, valahol olvastam, Kossuth Lajos legfiatalabb húga, Kossuth Zsuzsánna, aki például segített a betegeket ápolni, és onnan aztán, kit mondjak még, Teleki Blanka. Igen, igen. Hát azt hiszem, hogy az hát ő nevéhez így nagyon sok minden fűződik, azon kívül, hogy aztán börtönbe is került, ha jól igen tudom. Itt a feladatokat a hölgyeknek, már csak egy pár mondatban térek vissza. Persze. A Júliára, kijelölte, van egy 1849. februári kiáltvány a Testvédi Szózat Magyarország hölgyeihez. És ez tulajdonképpen arról szól, hogy ő megfogalmazza benne, hogy most a forradalom, illetve a szabadságharc idején mi a nők feladata. Igen. És ebbe ugye erőteljesen benne van, hogy nem visszatartani kell, hanem a harcra buzdítani. Igen. Férjeinket és apáinkat és gyerekeinket. Teleki Blankáról is természetesen nagyon sok mindent beszélhetnénk. Azt hiszem az ő szerepe talán a női gondolkodás megváltoztatásában igazán nagy, mert hogy volt egy iskolája, ahova hát nemesi családból származó ifjú lányok jártak, de ez az oktatás, ez azt hiszem, hogy meglehetősen felvilágosult volt. Elég annyit említeni, hogy Vasvári Pál tanította a történelmet hát és igen a magyar irodalmat ebben az iskolában, úgyhogy azt hiszem, hogy ezek a hölgyek itt megtanulták mindezt, tehát az új gondolatokat, és ez a forrongás megérintette őket, ami ezekben az években már érezhető volt. És azt még el kell mondanunk, hogy március 15-én délután, ugye, amikor elmentek a forradalmárok ebédelni, és ebéd után igen visszatértek a Nemzeti Múzeum elé 3 órára. Bocsánat, mert csak egy mondat, igen, mert ugye a történelem könyvekből és nagyon sok helyen olvashattuk és hallhattuk, hogy napközben egy kicsit elcsendesedett a forradalmi lendület. Hát mert hazamentek ebédelni. Igen. És akkor 3 órára ugye visszajöttek a Nemzeti Múzeum elé, és ekkor a Teleki Blanka, illetve hát Lővei Klára volt, tényleg, aki ugye ott tanított, és aki hát oda vitte a fiatal lányokat, és engedélyezték, hogy meghallgassák a beszédeket, és részt vegyenek tulajdonképpen a forradalom első napjának az eseményeiben, ami azt hiszem, hogy nagyon nagy hatással hát, lehetett. Hát én azt hiszem, hogy abban az időben egyáltalán nem olyan volt a nők helyzete, vagy a nőkkel való, igen, talán rossz szóval mondom, igen, bánásmód, mint amilyen aztán később mondhatnám azt, hogy természetes lett. Én gondolom, hogy ez nagyon-nagyon nagy fordulatot jelenthetett a hölgyek életében, mert olyan, vagy úgy tudtak megnyilvánulni, önállóan gondolkodva, vagy éppen egy ilyen eseményen, rendezvényen részt venni, ami nem volt annak idején, vagy annak előtte, igen, szokásos. Igen, így volt. Azt azonban el kell mondanunk, bár amikor ünneplünk, akkor igazán nem illik bírálni ugye az akkori politikusoknak a tevékenységét, de azért az valahogy szembeötlő, hogy a nők nem kaptak választási jogot. Tehát, hogy odáig nem jutott ez a gondolkodás, vagy ez a politika. Ez máshol is sajnos előfordult, Európában is. Igen, lehet, hogy túlságosan sokat kívánunk. Igen, lehet, hogy túlságosan sokat gondoltam erről, de ez nem történt meg. Most egy Teleki Blankára visszatérve néhány mondat erejéig, nagyon-nagyon megszenvedte ő ezt. Ugye hát sok évet töltött börtönben, és szinte, hogy... És egy Kufsteinben, ugye, ami a legszörnyűbb volt. Igen, igen. Szinte, hogy talán pont azért, mert hogy nemesi származású és grófnő, hogy mintha még súlyosabb lett volna a ráró büntetés, igen, mint esetleg más hölgyre. Tehát nagyon nehezek voltak azok az évek. Persze, hát aztán mikor kikerült a börtönből, nem sokára meg is halt szegény, de még egy dolog, hogy nehogy azt higgyék a nézők, hogy itt csak olyan hölgyekről van szó, csak idézőjelben van természetesen, akik mindenféle módon támogatják a férjüket, segítenek, vagy akár főkötőt varnak, vagy betegeket, sebesülteket ápolnak, hanem még olyanok is voltak, akikről tényleg keveset lehetett hallani, akik kartforgató hölgyek, igen, voltak,
elmentek bizony sokszor férfi ruhában, átszázva magukat, és elmentek a hadszíntérre, és én egyetlen egy jutott eszembe egy Bányai Júlia nevű hölgy, aki ott volt bizony a harctéren, és olyannyira kivívta magának a dicsőséget, hogy százados lett, századossá léptették igen. elő. És azt hiszem... Erre büszkék lehet. Hát persze, mint nők. Igen. És aztán ott van, amit ugye megzenésítettek, és játszottak is a színházakról és a színésznökről jut eszembe, ott van a Mária főhadnagy. Igen. Hát szóval azért ezek a hölgyek is, most azon kívül, hogy tényleg mindenféle támogatást megadtak, hát azért... Ilyen igen, hölgyek voltak. Hát egy újfajta életformát és életvitelt, ami egészen addig senkinek ugye eszébe nem jutott, vagy juthatott. Egy-két mondatot még szívesen beszélhetnénk Táncsics, vagy Stáncsics, ugye, ahogy eredetileg hívták, igen. Mihály feleségéről, Zejder Teréziáról. Nem nagyon sok minden maradt meg így róla az emlékezésekben. Hát még bocsánat, de... még a neve, hogyha én állítom, hogyha megszólítanánk az utcán, hogy akár fiatalokat, igen. akár idősebbeket, akik tanultak történelmet, meg irodalmat, állítom, hogy a 95%-ban még a nevet hát se tudnák. Ugye, igen, sajnos. Könnyű az annak, aki ugye hát ezekkel a kérdésekkel foglalkozik na, hosszú szóval. Ideje. De a szabadságharc bukása után volt, ugye, hogy a Táncsicsot a saját pest-budai házukban bújtatta, tehát valahogy a pincének egy részében, és ott hosszú hetekig, napokig, tehát ott bujkált. És amikor nyugodtabbnak ígérkezett a nap, akkor följött a szobába, és rágyújtott egy pipára, és utána visszament a szobába. És valahogy egyszer, mikor katonatisztek jöttek ellenőrizni, hiszen keresték igen. természetesen Táncsicsot, akkor a pipa ott véletlenül ott felejtette az asztalon. Ugye, ami egy meglepő fordulat volt, és akkor a Táncsicsot fölkapta, és elkezdett pipázni, mint a saját pipáját, és imígyen, hát nem bukott le. Na nem de ezt azért is jó hallani, mert ki gondolná, mert most én nem akarom a történelem és irodalom tanárokat minősíteni, mert amióta világ a világ, mindig van, akit jobban szerettünk, van, akit nem. De hogy egy pipa három szippantás ember életet menthet meg, igen. hát azért ez egyszerűen fantasztikus. Igen, tehát, hogy ehhez annyira szorosan kellett érzelmileg és gondolatilag, és hát mennyire a pillanatnak megfelelően cselekedni. Igen. És ez sikerült. Vajon a márciusi ifjak mennyiben, lehet, hogy rossz a kérdés, de azért csak felteszem, mennyiben vagy mennyire voltak tudatában Petőfin kívül annak, hogy tényleg ott van a hátuk mögött egy ilyen hölgy társaság, egy hölgy sereg, aki tolja őket? Hát... Mert nem tudom, írtak-e erről egyáltalán most Petőfin kívül? Elég nehéz ezt így. Én nem nagyon emlékszem úgy olyan visszaemlékezésre. Ugye? Azért nem. Tehát, hogy saját maguk, a résztvevők írtak volna erről. Hát ennek ugye több oka is lehetett. Egyrészt, hogy aki életben maradt, nem maradt, számüzetésben volt, hogy ezt nem lehetett szóba hozni, tehát, igen. hogy még ugye az emlékezésekben sem különösebben. Én inkább azt hiszem, hogy az 1870-es, 80-as években, amikor az irodalomban kialakult egy bizonyos, hát akkor nőirodalomnak nevezték igen. ezt, ugye manapság nem értenénk, hogy miért kell külön nőirodalomnak nevezni azt, hogy egy nő ír, de akkor ugye ez így volt, és Gyulai Pál is hát nagyon szigorúan bánt ezekkel a nőírokkal. Akkor megjelent emlékezések, összegyűjtött anyagok, vagy esetleg levelekből találhatunk valami nyomát ennek, hogy ennek ez a viselkedés, vagy ez az életmód hogyan is zajlott. Hát igen, mert a hölgyek sem ragadtak mindig tólad. Na, Szendrei Júliával kezdtük, fejezzük is be vele, akit nagyon szívesen. Sokan ostoroztak Petőfi halála után, és akkor ugye, amit megtanítanak, hogyha eldobod egykor az özvegyi fátlat, stb. Igen. stb. Hát aztán ugye
Ő, mert meg is írta, és ezt én is olvastam, hogy tényleg örök szerelme, és tényleg Petőfi. Hát aztán, mikor Petőfi meghalt, akkor mindenféle zűrzavaros évek voltak, megint férhez ment, azt hiszem Horváth Árpádhoz, történészhez, és aztán elmentek külföldre, visszajöttek minden, de hát arról sem nagyon írnak, hogy amikor ő másodszor, szóval Petőfi halála után, akkor már megvolt Zoltánka. Ugye? Igen, a gyerek. Igen, hát persze. Arról is gondoskodni kellett, tehát akkor nem volt annyira divat, hogy a nő elmegy dolgozni. 7 hónapos volt, ugye a Zoltán 1848. decemberében született, tehát 7 hónapos volt, amikor az édesapja meghalt. Igen, tulajdonképpen valahogy az utóélet, ez a gondolkodásmód, tehát nem gondoltak erre, hogy itt tulajdonképpen egy élet biztosításáról lenne szó, igen, hogy saját magának, akkor egy nőnek, magának és egy gyerekének a fővárosban biztosítani az életet nem lehet. Ott ugye egy megoldás lehetett volna visszamenni Erdődre az édesapához, aki nem volt rossz ember, csak hát ugye nem fogadta el vőlegény és ifjú férkorában, vagy hát nem azonnal ugye Petőfi Sándort, hiszen egy gazdag nemest onnan a környékről sokkal inkább szeretett volna. Tehát itt tulajdonképpen ebben magának teljesen igaza van, hogy egy olyan támadó és megbélyegző vélemények alakultak ki a Szendrei Júliáról, és hát évtizedekig ez élt az emberekben teljesen igazságtalan módon. Muszáj befejeznünk, és akkor Szendrei Júliáról annyit, ugye, hogy nem csak Petőfi Sándor felesége volt, hanem igenis egy harcos asszony, költő, író, stb. Nagyon köszönöm az elmondottakat. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Kedves nézők, megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Ez volt a Nagykörút, és nagyon remélem, sőt biztos vagyok abban, hogy nagyon sok érdekességet, meglepő dolgot hallottak az 1848-49-es szabadságharccal kapcsolatosan, és március 15-e eseményeiről is. A szokott időben egy hét múlva ismét találkozunk, addig is minden jót, a viszontlátásra, a viszonthallásra.